saját részegyet. Ah, Ahogy eladált Tósi. másnak miért? Az megint más családban nagynának vesz 10 kiló combot, családban. De másnak, ne itt van pénz, vegyél a faszom. Videófelvétel, gyerekek, az útról. Innen lengyem. Sanyi, minket is, ahogy együnk a süteményt. Igen, itt vannak a Bodnár Gábor, Kajál. Hova eszed puszi? Ne egyél, hogy rohagy! Ha megeszed a gyerekek. Mi vagyunk Lengyemben. Tudna mondani valamit nekünk? Lengyelországról? No comment. Jó, oké. Euró. Sok legyen. Finish. Igen, bemutatnánk nektek az idegenvezetőnket. Igen. Mit, András? Mida? András. Ezt a faszom. Kígyó, vagy hogy hívják? Faszomat le fogja szopni, mit, Hogy András? kígyó? Ki nevezte el? Szopd már le magadat. Mondjuk olyan is a fejünk, hogy faszom. Csöriget. Gabi, tényleg hagyd abba a levést. Te akarsz így lefogyni? Telefogyni, te valami. Persze. Én már hazamegyek, nem eszek, csak esni. Az lesz az első klip, akkor leül kenyér flip-flop a szalonnák, majd nézd! Meg a Mr. Hát nézd a hurkát, milyen Kifizették ma kíváncsi. boroményének el? Euró. Euró az is. Tudod, miért akartam venni, Jó, azok is, ez is jó mindegy. Hát már nem tudom, mennyit költöttél rá, 37. de mennyiért vetted? 9. Akkor miket kapsz? Ez érint is, ez nem tud, érted? Nem tud.